Üdv mindenkinek a Walter Megoldások sorozat aktuális részében, ahol egy őszvégi, már-már téli horgászatra invitállak titeket. A helyszín a Szikiponty akasztói horgászparkja, azon belül is ez a hosszúkás, tekergő, kanyargó csatornató. Én most lebuktam, mert általában egy bottal horgászom, vagy rakózok, vagy féderezek. Korán reggel jöttem, és megetettem a rakóstávot, és nem nagyon fogtam semmit, 2-3 kárászig ütottam, és gondoltam, amíg beérik, addig megnézem a szemközti nátfalat a féderrel, hogy hát, ha fogok valamit, és oda jött rögtön ez a ponty. Úgyhogy én most ezt a rakót le is teszem, és nem rakózással kezdjük a filmet, hanem féderrel. A versenyszezon végeztével olyan szeptember-október környékén én nagyjából leteszem a finom szerelékes cuccot, és elkezdek pergetni. Viszont akkora űrt érzek, nem csak azért, mert nem szól a duda, és nincs mérlegelés a végén, hanem azért is, mert nem találkozom a békés halakkal, amikkel az egész tavaszi-nyári időszakot töltöm, hogy néha-néha azért csak leülök és horgászom télen is. Jót tesz ez a jövő évi versenyzés szempontjából is, mert tűzök egy kis szúnyogot, rakok pár szem csontit a horogra, meg jót tesz úgy a lelkemnek is a horgászatnak ez a válfaja. A helyszín, amint említettem, az Akasztói Horgászpark csatornatava. A nevét onnan kapta, hogy csatorna alakban kígyózik végig a horgásztavak között ez a speciális víz. Elég hosszú, akár 20-30-an is elférünk azokon a finomszerelékes versenyeken, amit a helyiek jégveszte után szoktak itt rendezni tavasszal. Viszont amint az nyilvánvaló, ez a tó minden, csak nem széles. Ennek köszönhetően a legrövidebb 270-es 3-as, esetleg 330-as féderbotokkal nagyon kényelmesen horgászható a túloldali nádas, és rakósbotból sem kell hosszabb, mint 10-11 méter ahhoz, hogy a közepén legyünk. A közepe ugyanis a legmélyebb része, a nád környéke viszont a legfrekventáltabb horgászhely. Ősz van, hullanak a levelek, időnként ki kell venni a cuccot, nem ülhetünk bele 10-15 percre, főleg nem a nádas mellett, mert horogra kerül egy levél, és esélye sincs a halnak, úgyhogy érdemes időnként újra dobni akkor is, hogyha azt remélnénk, hogy majd a 12. percben jön egy hal, de nem érdemes bent ülni, úgyhogy rajta van egy levél, egy ág, vagy egy nádszál.
2 öblötet tettem meg a szemközti nádfal mentén, az egyiket kicsit balra, a másikat kicsit jobbra, jó lett volna szembe is, csak ott éppen nem volt, és a baloldali öbölből jött már 2 ponty. Itt az ideje talán, hogy megmutassam, mi az a felszerelés, amit használok. 2 botot hoztam magammal, mindkettő az új Supernova sorozatból való, az a 2 legkönnyebb modell, a 3 méteres és a 330-as Lightfader. Ezek a botok alapvetően versenyzésre termettek, ennek megfelelően van kialakítva a nyelük, a végük, az orsótartójuk és kifejezetten a gyűrűzésük. Nagyon könnyű a bot, gerinces, mégis kellően lágy ahhoz, hogy apró horoggal, kevés csalival való horgászatnál, versenykörülmények, vagy éppen téli nehéz körülmények között történő pecálnál is kikompenzálják a halmozgását. Az orsók is különbözőek, a 3 méteresre egy Nova 4000-es került, a 330-asra pedig a versenyorsó, amit használok, a Racer, ebből is a 4000-es méret. Én ezzel meccsezem egyébként világversenyeken is, de féderhez is örömmel használom. A 2 boton lévő szerelék a kosár méretét leszámítva egyforma, úgyhogy elég az egyiket kézben tartani ahhoz, hogy megmutassam. Klasszikus versenycuccot szereltem mára, majd hogyha zavar minket a nádasban a sok bedőlő nádszál, akkor majd lejjebb vesszük az előke hosszát, de egyelőre egy szabályos versenyszerelékkel van dolgunk, ami egy csúszó, forgón lévő kosárral indul, 15 grammos kis alagútformájú kosarat hoztam. A kosár 2 gumiütközőnek szalad neki a forgónál, ezeknek szerepük van mindkettőnek. A felső a csomót hivatott lefedni, az alsó ducip gumigyöngy pedig rászalad a forgókapocs felső részére, ezáltal nagyban megvéd a dobás közben kialakuló gubancoktól. A forgó aljához egy 20 cm hosszú, 4 libra terhelhetőségű powergumit erősítettem, nem kell hosszabb, ez már bőven elég ahhoz, hogy rugózzon a cucc, és ebbe jön a szabály szerinti 50 centis előke. Érdemes még esetleg megnézni közelről az előke rögzítésének módját. A powergumi végén mindössze egy kis csomó található, és a hurokkal a zsinort erre húzom rá, elhúzom a powergumi végéig, és már kész is vagyunk. Biztos, hogy nem engedi el, és biztos, hogy nem vágja el, nem kell tőle félni, ugyanígy működik a rakósbotok végén található pókos zsinórrögzítés is. A szerelék lelke pedig az előke végén található horog, ami egy 14-es méretű Guru féder horog. Erre megy 5-600 szúnyog, és 1-2 szem pinki a végére. A legutóbbi pontja az eléggé szétcsapta ott a nádat, ahol eddig horgáztam, úgyhogy most megnézem a másik öblöt.
Jó ideje ülök már a féderen kapás nélkül, a korai 2 ponty után csak egy kárász jött, próbáltam mind a 2 öblöt, lassan egy órája nem tudok fogni semmit. Közben végigetettem a rakóst, nem próbáltam rá, csak etettem. Most szerintem itt az ideje, hogy megnézzük, van-e rajta hal, de szkeptikus vagyok. A rakósbotos pecához 2 topszettel készültem, most a kisebbiket veszem elő. Ez egy 0,6 g-os úszó, belső szálvezetésű, bírni fogja, hogyha esetleg nagy hallal találkozunk. De a többi az nagyon finom rajta. Finom az olmozás vége, pici söréte jelző ólom, és finom az előke is. 10-es, azt hiszem talán 19-es méretű horoggal. Úgyhogy ez nem egy vadölő cucc, de nem is arra készülök először. Sajnos ugyanaz a helyzet a rakósbottal, mint a reggeli órákban, csak kárászt tudok fogni, kisebb-nagyobb kárászokat, úgyhogy én most feltenném ezt a dolgot egy lapra, és megpróbálnék pontyosan etetni, és pontyosan horgászni. Ehhez a másik keményebb topszetet fogom használni, aminek 17-es a főzsinórja, 15-ös az előkéje, viszonylag nagyobb a horog rajta, és a fehér hidrolasztik gumi garantálja, hogy a tóbármány halát meg tudjuk fogni vele. Az úszó itt is a belső szálvezetésű Carp Pro, viszont már 1 g-os kivitelben. Mielőtt azonban betolnánk a cuccot, meg is kell etetni ezt a pontyos horgászatot. Ehhez hoztam magammal egy nagyon undorítóan kinéző, viszont annál finomabb csemegét, nevezetesen botmixerrel letúrmixolt csemege kukoricát. Ezt fogom kupakolni. Nagy előnye, hogy a kisebb halak is el tudnak rajta csipegetni, ilyenkor ősszel már azért ezek a halak rendesen keverednek egymással, viszont bőven marad benne nagy szemcse, bőven marad benne fél vagy egész szem, amit megtalálnak a pontyok idővel. Kukoricán kívül még egy dologgal meg tudjuk tuningolni a helyet, nevezetesen apró szemű pelettel. A Method Boxból én most az eprest hoztam magammal, ez is valamelyest halas, de nem annyira halas, szép piros, beteszem a kajába. Alig maradt már élőanyag a kaja tetején, ezért inkább csak ilyen peletes, tartalmas gombóc lesz majd belőle. Ebből teszek a kukorica mellé egyet, még egy kis peletet rá, kiborítom és nyugton hagyom. Nem tervezek többet etetni ma. Hideg vízben ez a 2 tartalmas kupak órákra elég kell, hogy legyen.
A Method Boxot egyébként nem így szoktuk használni, ugye ezzel az olajjal felkeverve, összerázva lehet belőle nagyon jó féderes, vagy akár úszós horgászathoz használható tapadós pelletgombócot készíteni, de én szárazon is nagyon szeretem. Ne csapódjon be senki azért, mert az elején esetleg úszik a víz tetején, hogyha a vízre dobom, akkor csak másodpercekig úszik, utána pillanatok alatt összeszed annyi vizet, hogy lesüllyedjen legalábbis a 90-95%-a. A csali természetesen mostantól fogva kukorica. Ezeket a halakat a környező halgazdaságokban nevelték, táplálékuk elsősorban búza és kukorica volt. Ha szelektálni akarunk a kárászok között, akkor ezt kell feltenni. Nem keveset kellett várni az első pontra, mármint a rakósboton. Hideg van, nagyon dermedt a kezem, hideg a víz, hideg a mozgásuk, de kukoricára jött. Ilyenkor is. Érdekes módon nem ette meg a szúnyogot, nem tudtam vele megfogni, kukoricával kellett etetnem erre a pempőre, oda talált, és most horgon van az első. Nem egy nagy darab, a legkisebb mai ponty, de rakósbotos. Nagyon büszke vagyok a Dajvával közösen fejlesztett botjainkra, azon belül elsősorban a rakósbotokra. A Power Carp a legújabb, legerősebb és egyben kimagaslóan legolcsóbb rakósbotunk. Ez csak 11,5 méter hosszú, 3 topsettel kerül forgalomba, amiből az egyiket már vissza is vágtam kupakos topkitnek. Láthattátok, hogy gyakorlatilag minden súlyt elbír, törésveszély nélkül, a másik 2-vel horgászom, és ez így együtt minitoldostól nem kerül többe, mint egy normális féderbot orsóval. Ez talán lehetőséget nyújt majd arra a jövőben, hogy olyanok is megpróbáljanak rakósbottal horgászni, akik eddig nem tették. A 11,5 méteres hoz bőven elég ahhoz, hogy az állóvizeink zömén és a folyóvizeinknek szinte mindegyikén élményekben legyen részünk. Úgy jártam a rakósbottal is, mint délelőtt a féderrel. Egy pontyot sikerült fognom, és azóta semmi, de jó ideje semmi, miközben a fédert, amit így mellékesen betettem, folyamatosan mozgatta valamilyen beleúszásszerűen. Nem gondolom, hogy kapásokról maradtam le, de van ott valami, úgyhogy szerintem itt az ideje, hogy megcsináljam ezt a pempős etetést a féderboton is. Ez a buli megdöglött részemről, ennyi a mai horgászat, elkezdek pakolni. Amit tudok, elteszek még, mert egyszer ki tudok jönni a héten valószínűleg.
és ezek mind használhatóak lesznek. Aztán jön a hú meg a jég, de lesz ebből még tavasz, és lesz még értelme leülni, ilyen körülmények közé horgászni. Három ponty, egy tucatnyi jó kárász. Ennyit tudott ez az őszi peca november végén. Köszönöm, hogy kitartottatok. Folytatás tavasszal. Sziasztok!